Ez a sors, amit élünk, Boldog csak egyszer mi. Ez a hely, ahol érzed, hogy otthon vagy rég. Ez a föld, tele könnyel, mint a szó melegével, és a szívünkkel szállítunk fel. Idősek és fiatalok egyaránt mindenki megérdemli, hogy átnyújtsuk nekik ezt a szerény kis csokrot. Van egy út, és a holnaptán békét ígér. Ez a föld. Meg kell becsülnünk a szebbik nemet, a hölgyeket. Nőnap az alkalmat ad arra, hogy ezt megtegyük különösen, bár nyilván minden nap meg kellene ezt tennünk. Sokkal. Köszönöm szépen a támogatást.